Szeretnék beszélni. Nagyon sajnálom, hogy a vita elején nem tudtam itt lenni, de a napi szokásos brüsszeli magyar gyalázó rendezvényen kellett megpróbálnom védeni a hazámat. Nagyon fontos téma, ugye az állatjólét, ezt szeretném egy kicsit kontextusba, tágabb összefüggésrendszerbe helyezni. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ne állítsuk szembe egymással az egyik oldalon a gazdák érdekét, a másik oldalon az állatjólét érdekét. Én azt tapasztaltam, hogy a jó gazdák számára fontos az állatnak az egészsége és a jóléte, és az állatjólétnek legmegfelelőbb tenyésztési rendszerek a kisgazdaságok. Tehát ezt azért ki kell mondani, hogy ez egyértelműen így van, és a multifunkcionális kisgazdaságokban történő állattartás esetén merül fel a legkevesebb állatjóléti probléma, és ezek felelnek meg egyébként a közös agrárpolitika új 3-as feltételrendszerének, célkitűzésének, az élelmiszerbiztonságnak, a minőségi élelmiszertermelésnek és a munkahelyteremtésnek. És ha már tágabb kontextusról beszélünk, akkor hadd mondjam el a saját hazámmal, Magyarországgal kapcsolatban, hogy óriási problémát jelent, hogy nagy veszélyben vannak ezek a kisgazdaságok, különösen a land grabbing Európai Uniós jelensége miatt, a spekulációs és profithajház célú mohó földvásárlások miatt, amivel el kell kezdeni az Európai Uniónak foglalkozni, hiszen szerencsésebb fele az Európai Uniónak, Nyugat-Európa spekulációs céllal vásárolja fel egyre durvább formákban és ütemben a magyar termőföldet, ezzel tönkreteszik a magyar kisgazdaságokat, illetve ellehetetlenítik, és ha állatjólétről beszélünk, akkor ezt a tágabb kontextust sem szabad elfelejteni. Tehát azt kérem, hogy ne ebből az összefüggésrendszerből kiszakítva vizsgáljuk ezt a kérdést, és kérem azt, hogy az Agri Bizottság kezdjen el foglalkozni a land grabbing jelenségével az Európai Unión belül. Köszönöm szépen.